Jó estét kívánok, kedves nézőink! A mai napjainkban az új lakhatási törvénnyel és a fogyasztóvédelmi szervezetek működésével foglalkozunk. A műsor ideje alatt várjuk az önök kérdéseit is. Hosszabb bejátszást láthatnak majd Vitéz Barbarának, az eltűnt zentai lánynak az esetéről is. Most pedig lássuk, milyen újdonságokat hoz a lakhatásról és a lakótömbök karbantartásáról szóló törvény. A lakhatásról és a lakótömbök karbantartásáról szóló törvény új fogalmakat vezetett be, amelyek nálunk eddig nem voltak ismeretesek ilyen formában. A legfontosabb újdonságok közé tartozik, hogy a tömbházaknak lakóközösséget kell alapítaniuk. Minden épületnek ezentúl rendelkeznie kell folyószámlával és adóazonosító számmal, valamint bele kell kerülnie a lakóházak nyilvántartásába. A nyilvántartási listát a helyi önkormányzat vezeti majd, emellett létesítenek egy központi nyilvántartási listát is, amelyben összeírják az összes szerbiai tömbházat. Erről a nyilvántartásról a Földmérési Intézet gondoskodik. Az új törvény szerint nem lesz többé házi tanácselnök, hanem tömbházigazgató, akinek ezentúl menedzseri szerepe is lesz. Egy tömbháznak háromféle módon lehet igazgatója. Továbbra is lehetséges, hogy erre a tisztségre a lakók saját maguk közül válasszanak meg valakit. Ha a lakók nem tudnak ebben önállóan megállapodni, akkor lehetőség nyílik a hivatásos tömbházigazgató foglalkoztatására. A hivatásos igazgatónak szabadalommal és megfelelő képzettséggel kell rendelkeznie. A hivatásos tömbházigazgató munkáját az erre szakosított cégek vagy bejegyzett magánszemélyek végzik. Ha viszont a lakóközösség a megalakulásától számított 60 napon belül képtelen megváltoztatni a tömbházigazgatót, akkor a helyi önkormányzat kényszerigazgatót jelöl ki a hivatásos tömbházigazgatók közül. A törvény ezentúl pontosan megkülönbözteti, hogy mi a köztulajdon, mi a magántulajdon, valamint bevezeti a parkolóhely, a garázsbox és a garázs fogalmát. Pontosítva van az is, hogy kinek a tulajdonában van a víz- és áramellátási és fűtési rendszer. Meghatározták azt is, hogyan kell döntést hozni a lakógyűléseken, amelyeken jegyzőkönyvet kell vezetni. Ezentúl minden tömbházat Szerbia közérdeknek tekint. Ez azt jelenti, hogy a helyi önkormányzat olyan terveket készít, amelyek alapján rendeleteket vagy városi terveket terjeszt elő. A törvényhozó a jogszabály több részében nem határozta meg eléggé világosan, hogyan fognak a gyakorlatban érvényesülni az egyes rendeletek. A kényszer megfizettetés lehetőségéről szóló hír bombaként robbant a sajtóban. A lakhatási törvényben viszont sehol sem említik a bírósági végrehajtót. A lakóközösségek döntéshozatalának módját sem pontosították kellőképpen a lakhatási törvényben. A törvény egyes részeiben konkrétan előírja, hogy a döntéshozatalra a lakástulajdonosok kétharmadának a beleegyezése szükséges, a törvény más cikkeiben viszont az olvasható, hogy a döntéshez a tulajdonosok 51%-ának a beleegyezése szükséges. Viszont az nincs meghatározva, hogy szükséges-e a kvórum ahhoz, hogy a döntés jogerős legyen. Ez gondot okozhat a jövőben a bűnvádi feljelentésnél vagy a bírósági eljárásban, illetve a döntések elvetése kapcsán. Nagy port kavarta a közvéleményben az a törvénycikkely, amely a lakástulajdonosok és az albérlők személyi adatainak begyűjtésére vonatkozik. Itt sem pontosít a törvény kellőképpen. Reméljük, hogy a törvénynél alacsonyabb rendű aktusok ezt tisztázzák majd, mi már eddig is nyilvántartottuk az épület köz- és magántulajdoni részeit. Eddig is vezettük a lakástulajdonosok, illetve a lakók névlistáját. Viszont ezt eddig nem kellett kitűznünk az épületben. Tehát csak a lakástulajdonosok neve szerepelt eddig ezen a listán. Az adatok 50-60%-át gyűjtöttük be eddig, mi ezeket az adatokat csak arra használtuk, hogy tudjuk, kivel lehet kapcsolatba lépni, ha valamilyen meghibásodás történik a tömbházban. Tehát számunkra csak az a fontos, hogy tudjunk kihez fordulni, például csőtörés vagy más károsodás esetén. Az új törvény értelmében a tömbház igazgatók ezentúl begyűjtik a tulajdonosok és az albérlők személyi számát, illetve ha jogi személyről van szó, az adóazonosító számát.
Igazán nem tudom, hogy minek alapján fog bárki is rákényszeríteni valakit arra, hogy például nekem átadja ezeket az adatokat. Másfelől a személyi adatok védelméről szóló törvény szerint nekem ilyen adatokat nincs is jogom sem felírni, sem tárolni. A lakhatásról és a lakótömbök karbantartásáról szóló törvény rendeleteinek meghozatalára 6 hónapos a határidő. A háztömbök nyilvántartási listájának befejezésére pedig 1 évet szabtak meg. A belgrádi városi menedzser szerint 18 hónapra lesz szükségük a törvény teljes körű alkalmazására. Hasonló választ kaptunk az újvidéki városi vezetőségtől is, annak ellenére, hogy Újvidéken sokkal több adattal rendelkeznek, mint Belgrádban. Üdvözlöm stúdiónkba vendégeinket, Borosgyervi Zoltánt, a Zentai KKT lakásügyi, kommunális és ökológiai tanácsának tagját, Király Istvánt, fogyasztóvédelmi szakértőt, és Szilágyi Miklós jogász. Jó estét kívánok! Jó estét. Először is megkérdezném mindannyiuktól, hogy mi a megfelelő kifejezés az új fogalomra, vajon házelnök, lakótömb igazgató, mit tartanak önök megfelelőnek? Elsősorban az igazgatói megjegyzés megfelelője ugye egy olyan személy lenne, aki egy nagyon magas képzettséggel rendelkezik, és több területen, tehát legyen az ugye jog terén, legyen az szervezőképességgel, legyen menedzseri képesítése, tehát egy olyan személyről van szó, aki nagyon komoly feladatokat kell, hogy ellásson. Én személy szerint úgy gondolom, hogy talán nem a legjobb megjelölést és megnevezést kapunk, inkább talán a közös képviselő, vagy pedig egy ügyvitelvezető, vagy egy ügyintéző, az sokkal jobb megnevezés lenne a közös képviselőre, azaz úgynevezett igazgatóra. Tehát ennek a személynek nagyon komoly feladatköre van, nagyon nagy a felelőssége, és amint láttuk is a törvényben, hogy ha a lakóközösség maga választja az igazgatót ki, akkor ő, ha a lakóközösség nem úgy dönt, akkor teljesen díjmentesen kell, hogy végezze ezt a munkát, viszont felelőssége nagy, és bizonyos esetekben akár még pénzbírsággal is szankcionálható az ő ténykedése, vagy pedig a mulasztásai. Tehát ebből kiindulva és összegezve én maximálisan úgy gondolom, hogy sikeresebb lett volna, hogyha egy más megnevezést adunk a közös képviselőnek, tehát ahogy említem is közös képviselő, és ez az Unióban, lássuk akár Magyarország helyzetét is, inkább alkalmazásban van, és sok helyen ez egy állandó munkahellyel kötődik össze. Végezheti-e szakszerűen egy magánszemély ezt a munkát? Alapjában mindenféleképp kell, hogy legyen egy magasfokú tapasztalata a jártasságban ezekben a dolgokban, mert most, hogy valaki csak meg lesz választva, az véget, hogy a törvény ezt előlátja és kéri, az valószínűleg nem fog sikeres lenni. Tehát itt tulajdonképpen, hogyha nézzük a múltban, hogy mi történtek, tulajdonképpen mindenki szökött ettől a felelősség alól. Leginkább ugye megtalálták azokat az embereket, akik nem elfoglaltak, nincsenek munkaviszonyban, nyugdíjasokat, ugye, akik tulajdonképpen csak akaratlanul vállalták, de én úgy gondolom, hogy nem tudtak kellő agilitással ezt a munkát végezni. Király úr, elvárhatjuk-e valakitől, hogy egy ilyen komoly munkát ingyen végezzen? Én azt hiszem, hogy nagyon lényeges dolog az, hogy az új törvény előre lássa és rendszabályozza azt, hogy mekkora felelősséggel bírnak és jogkörrel rendelkeznek ezek a személyek. Pár szót váltottunk, konzultáltunk, és valószínű, hogy meg kellene szabadulni azoktól a sémáktól, hogy megpróbáljuk bukválisan egyes kifejezéseket vagy megnevezéseket lefordítani. Tehát az upravnik az nem biztos, hogyha lefordítsuk, hogy az teljes egészében födi azt a feladatkört, amit a törvény ezeknek a kiemelt személyeknek előlát. Én szerintem intéző, ügyintéző, talán az ügyvezető, tehát a lakóközösségek ügyvezetője. Mert ebben benne van mindazok a funkciók, azok a lehetőségek, amelyről a törvény szól. És konkrétan a kérdésére válaszolva, én azt hiszem, hogy ez akkora felelősséggel és akkora munkával járó feladat, hogy a lakóközösségnek
meg kell találni azt a pénzügyi keretet, azt a formát, amivel valamilyen módon nem csak hogy stimulálják, hanem ellenértékkel lássák el ezt a plusz munkát, és ha valójában azt akarják, hogy nem csak mondjam jó szándékúan, lelkiismeretesen végezze munkáját, hanem megfelelő szakképesítéssel vagy önképzéssel, még rengeteg utánajárás, törvény és egyéb rendeletek tanulmányozásával is foglalkozzon, és úgy álljon a közösség nevébe bármilyen szervné, intézményné, intézetné elintézni a dolgokat. Itt aláírási jogról, itt pénzkezelésről, egy csomó szerződéskötés jogról, menedzselésről, olyan feladatok, amit tényleg volontőr alapon nem lehet elvárni. Nem is lesz rá jelentkező szerintem. A törvényt január 1-től alkalmazzák, viszont a törvényrendeleteket nem hozták meg. Emiatt nagyon nehéz a törvénynek a gyakorlati alkalmazása. Hogyan ebben a 6 hónapos időszakban, amíg ugye tart ez a rendeletek meghozása? Hogyan viselkedjenek a lakók is, meg a hivatásos? Szerintem ez nagyon nehéz lesz, mert nagyon átfogó a törvény. Ahogy már említették előttem, nagyon sok kötelezettséget foglal magában. Nagyon nagy lesz a súlya annak tényleg, hogy kik lesznek ezek az emberek. Nagyon nagy kérdés, hogy lesznek, milyen módon kiválasztva, és hogy ezek megfelelő személyek lesznek-e. Én úgy gondolom, hogy az állami struktúrába bekerült egy új munkahely is tulajdonképpen, és azt gondolom, hogy ezt cégek fogják majd végezni, és cégek fognak majd kiutalni személyeket. Nem gondolom, hogy bárki is ezt el fogja fogadni ingyen. Már onnan kiindulva, hogy nagyon komoly büntetések vannak előlátva, amennyiben nem végzi a munkáját felelősségteljesen ez a közös képviselő, tehát itt 5000 dinártól a lakóközösségnek még 2 millió dinárig is sújtható büntetéssel, amennyiben valaminek nem feleltek meg a törvény rendeletei alapján. Valahogy kételkedek abban a szerbiai körülményekhez mérten, hogy időben elkezdjük majd alkalmazni ezeket a szabályokat. A bejelentések szerint ezentúl magánvégrehajtók is fizettetik meg a tömbház eltartási költségeket. Ha a lakók ezt nem törlesztik önként, viszont tanulmányozván a törvényt is, meg a törvényjavaslatot is, én ilyen cikkelyre nem találtam rá. Nem, ahogy a bejátszás is említette, nincs ilyen kitétel, viszont erre szerintem nincs is szükség, mert eddig is magánvégrehajtók rendezték a különböző adósságokat. Annyi különbség van, hogy a közös költség meg fog jelenni a lakótömbökben, amit főleg arra fognak használni, hogy karbantartsák az épületet. Aki ezt nem fogja tudni befizetni, és ugye beszéltünk arról is, hogy fizetni kell majd a közös képviselőt is, az biztos, hogy várhatja azt, hogy majd a végrehajtó fogja ezt megoldani. De ezt akkor milyen törvény alapján fogja tenni? A végrehajtási törvény alapján, tehát ugyanúgy, mint bármilyen közadósságot, a végrehajtási törvény alkalmazandó erre. A következő bejátszásban a szabadkaiak véleményét kértük ki az új lakhatási törvény kapcsán. Az észak-bácskai városban, Szabadkán összesen mintegy 250 tömbépület van. Egészen kicsi százalékukban működik csak fennakadások nélkül az épület karbantartása, vagyis van kinevezett házmester, és időről időre összeül a lakók tanácsa. Szerintem nagyon fontos, hogy egy épületnek legyen egy emberre, aki foglalkozik az épülettel, akárhogy hívjuk, házmesternek, professzionális házmesternek, vagy a hivatalos institúciók által kinevezett házmesternek. Szerintem muszáj, hogy legyen egy olyan ember, akihez fordulhatunk. Ugyanúgy tudni kell, hogy Európában ezek a házmesteri funkciók nagyon fontos szerepet játszanak az energetikai részlegben is, meg minden más részlegben, ami a lakosságot illeti. A megkérdezett lakók mind egyetértettek abban, hogy valahogy rendet kellene tenni ezen a területen, és az sem baj, hogyha ez több pénzbe is kerül. A házmester a lakók személyi adatait is elkérheti, amit a megkérdezettek nem bánnak. Hát őszintén szóval annyi helyen kérik tőlünk a személyi számunkat, hogy most pont ott, ahol éppen lakunk, megadjuk azt, hogy melyik nap születtünk, azt, hogy hol lakunk, így is úgy is tudják. Szerintem ez
Én ezt nem tartom akkora problémának, megint csak azt mondom, tehát főleg abból kifolyólag, hogy az otthoni telefonszámainkon hívogatnak bennünket különböző cégek, hogy nyertünk ezt meg azt. Tehát ezt önmagában véve nem tartom rossz dolognak, sőt, tulajdonképpen, hogyha belegondolok, az se rossz, hogy tudjuk, hogy például az albérlők, akik ezáltal ugye oda kerülnek hozzánk, és fogalmuk sincs, hogy kicsodák, tehát hogy legalább legyen valakinek, nem kell nyilván ezt nyilvánosságra hozni, de hogy valakinek legyen rálátása arra, hogy ezek az emberek kik, tehát hogy merre kell őket keresni. A lakhatási törvény kötelezővé teszi minden lakótömb számára a házmester kinevezését, akinek hatásköre kiterjed akár azon lakástulajdonosok feljelentéséig, akik nem jelentik be, hogy albérlőik vannak, vagy nem fizetik a közös költséget. A törvény gyakorlati alkalmazását a legtöbb lakó szorgalmazza. Az lenne az igazi, hogyha a lakók meg tudnának egyezni egymás között. Most ott, ahol mi lakunk, ott 20 lakás van körülbelül. És nálunk is vannak olyan személyek, akik nem fizetik a közös költséget. Például azért, mert földszinten laknak, vagy azért, mert nagyon magasan laknak, és akkor miért fizessék a többiek a renovációját az emeleti lakásnak, ha ők nem áznak be, meg hasonlók. Na most ebből nem csak nálunk, tehát szerintem ez úgy általában véve egy ilyen gond, és én azt gondolom, hogy ezt megoldhatja egy külső személy, hogyha házon belül nem lehet megegyezésre jutni. Én ezt helyesnek tartom. Tehát úgy érzem, hogy ez egy olyan irány, amilyen irányba talán mennünk kellene, ha már így együtt lakunk. Potrebno tako nešto, jer jednostavno ljudi više ne komuniciraju kao pre. Úgy vélem, hogy szükség van ilyesmire, hiszen az emberek ma már nem úgy kommunikálnak egymással, mint régen, még csak jó napot sem köszönnek a szomszédaiknak. Vannak olyan lakások, ahol albérlők laknak, de azt sem tudjuk kicsodák és hogy hányan vannak. Egyszerűen nincs ellenőrzés, senki sem akarja vállalni a házmesterséget, mert az kötelezettséggel jár. Ritka, hogy gyűlést tartanak, pedig sok a probléma, de semmit sem teszünk a megoldásért. Például, ha valami meghibásodás történik, vannak idősebb emberek, akik még a közös költséget sem tudják fizetni. Nincs pénz a takarításra, a mi tömbházunkat már hónapok óta nem takarítják. Ha az emberek nem tudnak megegyezni, akkor legyen egy kinevezett házmester, aki nem itt él, még ha pénzbe is kerül, mert ez így tarthatatlan. Most így minden feketén, vadgazdaságban működik, és egyre rosszabb a helyzet. Azokban a tömbházakban okoz nagyobb gondot az épület karbantartása, amelyek kívül esnek a városközponton. Régebbi építésűek, lakóik pedig idősebbek, illetve nehezebb körülmények között élnek. Porozsévi úr, ön szerint a magas büntetések rákényszeríthetik a lakókat arra, hogy megadják mégis ezeket a személyszámokat, azok is, akik nem akarják? Valószínű, hogy minden kényszer intézkedés, tehát itt ebben az esetben büntetés kirólása is a lakókra biztos hatással lesz, de én ezt ellensúlyoznám egy másik gondolattal, hogy a szerbiai alkotmány 42-es szakasza előírja, hogy a személyi adatok védettek. Ebből kiindulva csak két esetben történhet meg az ellenkezője. Az egyik esetben, amikor a büntetőjogi eljárás folyik valaki ellen, a másik esetben, amikor a Szerbia biztonságának a védelme ezt megkívánja. Tehát minden más esetben az személyes adatok védettek, és azoknak az átadása, feldolgozása, akármilyen formában való továbbítása bárkinek csak az adott személy kizárólagos engedélyével történhet meg. Tehát ha utána nézzünk az adatvételmi biztosnak a véleményére, a Radó Sábics úr irodájának véleményére egyértelmű, konkrétan ezekre az esetre viszonyítva, hogy ilyen jellegű adatbegyűjtés, átadás nem engedélyezett és nem szabad. Tehát ez ellenkezne törvényes rendelkezésekkel. Másik dolog, ami konkrétan a bérleti szerződésekben szerepelt adatokat illeti, én úgy gondolom, az két fizikai jogi személy közt, vagy két jogi személy közötti viszonyokat rendezi, tehát csak azokat a szerződő feleket érinti, és nem kell, hogy érintse egy kívülálló személyt, legyen az ugye közös képviselő, vagy bárki. De ha már a törvény előlátja, és el kell járni, akkor még egy fontos dolgot meg kell, hogy említsünk, az pedig az adatoknak a továbbítás az adóhivatal felé. Tehát tulajdonképpen, ugye, mint tudjuk, minden adófizető polgárnak az kötelesség, hogy adóbevallást tegyen. Tehát ebben az esetben én úgy gondolom, hogy az, aki adóköteles, és akinek kell ezeket az adatokat leadni, adja le ő, és majd az adóhivatal mérlegeli, ezek az adatok elegendők-e, vagy nem elegendők. Ugyanez az eset ugye az úgynevezett rokoni kapcsolatoknak a megállapításában, mivel hogy ugye egy kívülálló személy nem fogja tudni
megnézni, azt hitelesen megállapítani, hogy vagy valaki ilyen rokona, és esetleg az lakja a lakását, vagy annak van odaadva, akár ajándék címén, vagy akármilyen formában. Tehát én ezt úgy gondolom, megint annak a szervnek kell ezt az adatokat leellenőrizni, begyűjteni, akit érint ez a dolog. Hogyan akkor jogi szempontból, hogyha ütközik ugye a személyi adatok védelméről szóló törvénnyel ez a rendelkezése a lakhatási törvénynek, ilyenkor mit mond a jog? Hát ilyenkor alkotmányossági vizsgálatot szoktak elrendelni, valószínűleg, hogy van is már ilyen kezdeményezés. Gondolom, hogy egy idő után ki fog kerülnie ez a szabály a törvényből. Nem hiszem, hogy a személyi szám azok között, az adatok között kellene szerepeljen, amit ki lehet kérni. Nem az egyedüli törvény, amiben megjelenik a személyi számnak a használat, az új végrehajtási törvény is előlátja azt, hogy ezt meg kell szerezni, ezt az adatot. Gondolom, hogy változás lesz, mindenféleképpen már abból kiindul, vagy nem hiszem, hogy tartják a határidőket, valószínűleg, hogy meg fogják változtatni a törvényt. Az egyik kikötése a törvénynek, hogy így meg fogják növelni a lakbér utáni 20%-os adót, és azt szeretném megkérdezni Király úrtól, hogy ön hogyan látja, ez kinek a zsebén fog megérződni, a lakástulajdonosok zsebén, vagy az albérlők zsebén? Elsősorban a lakástulajdonosok az, ha ő a lakhatási jogot átruházza másra, akkor valószínű, hogy ő az albérleti díjba ezt be fogja kalkulálni, tehát ez valamilyen módon áthelyeződik. Ezzel számolni kell. Minden esetre ez egy újabb teher, egy újabb formája annak a pénzbevételnek vagy pénzbeszedési módnak, amellyel az elkövetkező időszakban találkoznunk kell. Egyébként megjegyezném, hogy a köztársasági törvényhozó parlament nem első és egyetlen esete az, amikor olyan jogszabályt, törvényt hoz meg, amely nem biztos, hogy a többi törvényekkel teljes kompatibilisságot vagy összeegyeztethetőséget mutat. Ezért valószínű, hogy jogorvoslatot kell indítványozni, hogy ezeket a dolgokat idővel helyre rakják és kiküszöböljék. A törvény bevezet szintén egy új fogalmat, az a közjó, minek alapján a helyi önkormányzatok igen beleavatkozhatnak majd az egész lakótömb menedzselésébe. Ki az, aki megállapíthatja, hogy mi az tulajdonképpen, mi a közjó? A törvény a közérdeket említi, tehát amennyiben a közérdek megkívánja, úgy a helyi önkormányzat beleavatkozhat abba, hogy mi fog történni egy lakótömbben, tehát itt általában veszélyes zónákról beszélhetünk, tehát olyan, hogy mondjuk rá leeshet a vakolata az épületről, vagy közveszélyessé válik az épület, ebben az esetben a helyi önkormányzat különböző döntéseivel tudja ezt orvosolni. Nem gondolom, hogy ez egy rossz megoldás, természetesen a visszaéléseket ki kell majd küszöbölni, viszont az, hogy épségben tudjunk mozogni az utcán, és ne attól féljünk, hogy a tetőcserép a fejünkre esik, ha elmegyünk egy lakótömb mellett, azért azt gondolom, hogy helyes, hogy erre gondolnak. Még egy dolog, amivel nincs foglalkozva, például Belgrádban is nagyon-nagyon sok olyan épület van, amiben liftek vannak, és ezek a liftek egyáltalán nincsenek karbantartva, tehát ez egy következő probléma lesz valószínűleg. Úgyhogy azt gondolom, hogy mindenféleképpen jó az, hogy megindult egy folyamat, amikor igenis oda kell figyelni az épületnek a karbantartására. Azt, hogy az anyagi helyzet Szerbiában megengedi azt, hogy ennyi pluszköltség megjelenjen, az majd kiderül. A helyi önkormányzatok hogyan készültek el? Elkészültek erre az új törvényre? Hát én úgy gondolom, hogy jelenleg mindenkit kicsit váratlanul ért ez a törvény. Ugye tudjuk azt, hogy rengeteg alapszabályzatokat meg kell még hozni, községi rendeleteket, ami még majd szabályozni fogja a törvénynek a végrehajtását és alkalmazását.
Azon felül tudnunk kell azt is, hogy a köztársasági szinten meghozták, vagy meg fogják hozni az alapstratégiát és az akciótervet, programokat, projekteket, amelyek kötelező jelleggel a községekre, önkormányzatokra is visszajön, és tehát itt a községi stratégiának, vagy az önkormányzati stratégiának, akciótervnek, programnak, projektnek, nevezzük bárminek, a helyi jellegzetességet figyelembe véve alkalmazkodni kell majd a köztársasági szabályzáshoz. Tehát nagyon lényeges és nagyon fontos az önkormányzatoknak a szerepe, és mindaz mellett én gondolom, hogy ugye már mindegyik önkormányzat meghozta a saját költségvetését, nem látott elegendő, vagyis nem láttak elegendő eszközöket, vagy abszolút erre a feladatkörre, és gondolom, hogy hamarosan módosítások várhatók a költségvetésben. Most így a téma lezárásaképpen megkérdezném önöktől, hogy hogyan látják ezt a törvényt, javulást hozhat számunkra? Azt gondolom, hogy ez egy pozitív változás. Szükség volt erre, úgy, ahogy megszólaltak is a bejátszásban, elmondták. Kell egy olyan ember, aki ezzel foglalkozik. Úgy érzem, hogy a vendégtársaimmal is egyetértünk, hogy ez egy fizetett munkahelyé fog válni, vagy egy fizetett szolgáltatás lesz belőle. Szükség van arra, hogy valaki az épületek karbantartásával foglalkozzon. Arra is szükség van, hogy ezek a dolgok megtörténjenek, még hogyha a helyi önkormányzat kell, hogy kényszerítse is erre a lakosokat, mert úgy érzem, hogy nem foglalkozunk ezzel eleget. Az, amiről még beszélgettünk a vendégtársaimról, és nincs eléggé elmondva a törvényben, az például az energiatakarékosság lenne, ami szintén egy kicsit többet kellene vele foglalkozni, és nagyon remélem, hogy az állam majd gondol arra is, hogy elősegítse azt, hogy például szigetelést kapjanak majd a lakótömbek, vagy valamilyen módon segítse a lakókat. Nagyon remélem, hogy nem visszaélés lesz ebből az egész törvényből, és hogyha tényleg sikerül meghozni majd a különböző kísérő aktusokat, akkor ez egy jó törvénnyé tud válni. Király úr? Biztos, hogy szükség volt egy újabb rendeletre vagy intézkedésre ezen a téren, hiszen lássuk, hogy a tömblakások zöme 10-15-20-30 évvel ezelőtt épültek, és nagyon sok közösségben, nagyon sok városban ezek a tömbházak el vannak hanyagolva, nem csak a belső higiénia és egyéb karbantartás szempontjából, hanem a külső, a szigeteléstől a festésig és a csatorna, meg rengeteg olyan javítani és hibaelhárítási szükségre van, amit a lakosok eddig valószínű, hogy abból, vagy azzal indítatva, hogy erre nem kötelesek ők kiválasztani külön eszközöket, ezt eddig nem tették, viszont nagyon rontsák a város, a település képét, és elsősorban őnekik a lakhatási föltételeit valószínű azért, mert az ingatlanoknak az értéke az utóbbi néhány évben, kivéve néhány, mondjam így, fejlődésbe, expanzióban lévő nagyváros, általában a községekben, a kisebb településeken szinte elértéktelenednek nem csak a családi elhagyott házak, hanem a lakótömbben lévő lakások is. Én egy dologra szeretném fölhívni a figyelmet, az pedig, amit általában most ebben az egészben elfelejtünk, hogy tulajdonképpen a lakás és a közös helyiség kié. Tehát ez privát tulajdon javarészben most, mert a társadalmi tulajdon az már régen ugye elavult, az előző törvény 1992-ben lett meghozva, tehát érvényét vesztette, nem életszerű, már nem alkalmazható. A lakások zömben meglettek, fel lettek vásárolva, tehát áttértek privát tulajdonba, és mindenki tudja, aki kertesházzal is rendelkezik, azt rendezni kell. Tehát a lakóknak ugyanúgy ebben a jogukkal és kötelezettséggel élniük kell, és nem szabad figyelmen kívül hagyni azt, hogy ha rendezem a saját lakásomat, rendeznem kell a közös helyiségekre rám eső részt is. Tehát ezért szükséges az az úgynevezett közös költség vagy hozzájárulás, és akkor biztos, hogy élhetővé, lakhatóvá tegyük a lakásainkat, épületeinket, és a fenntartható folyamatos fejlődés biztosítva lesz, ami közérdek és közjú, ugye, amiről beszéltünk. Tehát ezért
ezért is lényeges, hogy az a személy, aki ezt a munkát magára vállalja, szervezi, nagyon komolyan csinálja, és igenis kapjon juttatást érte, mert őnek rengeteg költségei származik ebből. Alapba vegyük csak az üzemanyag költséget, intellektuális munkáját, amit ő belefektet ebbe, a felelősséget, amit ugye hord ebben az egész munkával, és természetesen, hogy senki ne várja el azt, hogy ő éjjel-nappal ügyeleteskedjen, és akkor azért ne kapjon semmit. Maximum kaphat egy büntetés, hogyha véletlenül valami kár okozódik. Komoly büntetés, ami nem beszél arról, hogy netán károkozás történik, akár harmadik személynek, akár az épületnek, mert ott akkor még komolyabb gondok, problémák jelentkeznek.